December 9-én itt a Vodafone Sportcentrumban kerül megrendezésre a Fehérvár Hangja Tehetségkutató rendezvény döntője. A könnyű zenei koncertre a fehérvári gyermekotthon lakói már biztosan ellátogathatnak, hiszen a Fehérvár Média Centrum ma ünnepélyes keretek között jegyeket adott át a gyerekeknek. A tehetségkutató versenyt nagy érdeklődés kíséri, Kövesdi Klaudia is kíváncsian várja már a döntőt. Akinek tényleg van tehetség, az felfedezheti magába, úgyhogy megmutathatja másoknak is, hogy ő mit tud. A Fehérvár Média Centrum felajánlásának köszönhetően Klaudia és a fehérvári gyermekotthon másik 4 lakója élőben izgulhatja végig a döntőt. Szerettük volna meghívni a gyermekotthonnak azon korú neveltjeit, akik erre a rendezvényre már el tudnak jönni, és az ő kísérőjüket. Így 5 gyermeknek és az ő kísérőjének a meghívóját, a jegyét adtuk most át. A gyermekotthon lakói csak az ilyen és ehhez hasonló támogatásoknak köszönhetően juthatnak el koncertekre, kiállításokra. Ezek nélkül, a támogatások nélkül azt gondolom, a mi gyerekeink nagyon szegényebbek lennének, sokkal szegényebbek lennének, hiszen nem jutnának el olyan rendezvényekre, mint például a Fehérvár Hangja könnyűzenei rendezvény, vagy nem jutnának el múzeumba vagy színház látogatásra. A gyerekek további ajándékokat is kaptak a Fehérvár Média Centrum jóvoltából. A Fehérvár Hangja versennyel kapcsolatos legfrissebb hírekről pedig önök is tájékozódhatnak a verseny honlapjáról.